Nemzeti színkokárdával ünnepelünk napon, így díszik a szívem fölött, büszke vagyok rá nagyon. Régen volt, a fiatalok szabadságot akartak, jobb életet mindenkinek, énekeltek, szavattak. Szabadságharc lett belőle, oda veszett sok élet, a hősökre emlékezzünk, nekik zengjen az ének. ...1848. március 15-re a szabadságharc dicső napjára emlékezünk. Ezen a napon fegyvert fogott a magyar nép, hogy kivívja jogos szabadságát, függetlenségét, és véget vessen az elnyomásnak, megalázottságnak. A kiegyezés óta tartjuk ezt az ünnepet, Petőfi műveiben nemzetről, zászlókról, hazáról és világszabadságról beszélt.
Zászlóink, kokárdáink rá és a többi hősre, hazafias tetteikre emlékeztetnek minket. A zászló a jelkép. A nemzeti zászló egy nép összetartozását hirdeti, a közös múltat, a közös jelent és a közös jövőt. A zászló kicsiny testvére a kokárda. Március 15-én kokárdát tűzünk a szívünk fölé, a nemzet ünnepli így életének, szabadságának egyik legfontosabb eseményét. 1848-ban a zászló színei a csapat becsületét, erényeit jelképezték. A vörös az erőt, a fehér a hűséget, a zöld a reménységet. Zászló díszítik ma az utcákat végig, márciusi szélben szállnak fel az égig. Álljunk meg előttük csak egy pillanatra, emlékezzünk vissza arra a nagy napra. Az a nap a népnek szabadságot adott, mi sem felejtsük el azt a dicső napot. Tiszteljék a nemzeti zászlót, légi fényben három színnel játszó. Ha a kezedbe kapott védelem merül, a harc előtt gyáván ne menekül. Ez nemzetednek híre becsülete, zászlójával vagyunk forva egybe. Csupán csak addig tisztelnek bennünket, míg lenni látják jelvényünket. Ismerlek jól, benned lélegzem már. Hozzád láncolt száz illata minden nyár. Mennyi szép közös emlék szól a rozészínű égboltról. Egy bőrönben minden felhő elfért. Voltunk már távol, kár volt minden percért, amit még veled átélnék. Nekem nem csak egy álom kék. Ma szabadabb vagyok veled, mert ez az ég, ami én velünk sír. Ha muszáj, ha közös szavakat kap a szívből a száj, jöhet bármi a végén, lesz akadály még száz, de a győztesek útján jársz. Ez a vágy velünk úgy öl át, mint a csillag a fény, vagy a híd a Dunán. Te a részed vagy régen, a régi mesék lapján. Szívem része vagy drága hazám. Azon a hajnalon valami feltámad, hosszaszél suttogott a szívákat. Szabadság kapuja kitárult előttünk, hittük, hogy szólva nép nem lesz már belőlünk. Azon a reggelen a márciusi ifjak szabadságmámoros poharával ittak, hol nemzet s haza érdeke az első, örömkönnyes sírt a márciusi felé. Azon a szép napon szorgos nyomdászkezek 12 pontot és nemzeti dalt szedtek. Kiszabadult táncsics, forrong a pesti nép, múzeum lépcsőjén zeng új tüzes beszéd. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztérium Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Nemzeti őrsereg! Közös teherviselés. Nemzeti bank! Kultúrai viszonyok megszüntetése. Esküség alapján Katonaság esküdjék meg az alkotmányra, hogy magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlük. a politikai
dalát, küldöttség is indul, nem adjuk mi alá. Pécsnek büszke vára megremeg előttünk, halhatatlan hősök válnak ma belőlünk. Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, kimosnak el, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk. Ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, mi rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborolnak, unokáink laborolnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Azon a szép napon megtörtént, mint vártuk, szabadság virága nyílott ki mi nálunk. Illatát tavaszi szelek vitték messze, térben és időben távol végtelenben. Lobogjon az zászlónk, firítson a kokárda, hadd legyen sorsunk jobbra fordulása. Magyarok Isten, fohászunk hozzá száll, panaszos terhével mindegy fáradt madár. Valahol egy helyben Szabad csak az, kit nem rettent a holnap. Ínség veszély kín, meg nem tántorít, s lelki békjó többé nem szorít. Hiába őrzi borkolát és lakat, az sosem rab, ki lelkében szabad. Az akkor is, ha koldus, nincsdelen, gazdag, hatalmas, mert bilistelen. Ez nem ajándék, ingyen ezt nem adják,
hol áldozat nincs, nincs szabadság. Ott van csupán, hol szavát megértve, meghalni tudnak, s élni mernek érte. A véröntözte magból most kikelt, ápolt, vigyázz rá, őrizd, ünnepeld. Te szabadnak születtél, szabadságodat mások vívták ki, mert a nép nem szabad, a szellem sem élet, és egy hazatűnetel a történelem utaztőjében. Volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltunk nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat és mennyi szív, ami századok múltán is tenni, most is új erőt és lelkesít, hogy nagyjál így megint, bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, de mindig tud, hogy állat ünnep vár. A hömbölydön forog az erdők és mezők. Ez az otthon, mit kell élnünk, múltunk és jövőnk. Minden hozzáfűz, álva bennünk teste ölt, így lesz az örökké. Mennyi érzelem és szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér, mindig új tavasz vár és jól remél, hogy fel nem ad, hogy éljünk. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig láss mások fájdalmát. A rög alatt most megmozdul a mag, s a szív alatt az örök gondolat, hogy itt erőkből egy darab vagyunk, rajta nőttünk és általa vagyunk. 100 titka a nedven, még bennünk kering, daloltunk, sírtunk, s rög leszünk megint. Magyar mezőn egy múló kis halom, de repültünk egy bátor dallon, mint zengve hoz a márciusi szél, és vele dobban szívünkben